Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrews City Live vasárnapi Twitch adása, ahol most a Two Point Museummal fogunk játszani, és ez a Two Point Museum, ez pedig a Two Point családba tartozik, hogy így mondjam, ami egy garantáltan egy vicces játékot fog majd valószínűsíteni. Tycoon játékról van szó, és múzeumot kell építeni. Nem terveztem olyan nagyon hosszúra, így első körben, mondjuk egy ilyen másfél-két óra az, ami lehetséges ebben a dologban, és azt hiszem, hogy ennyi elég is lesz, hogy egy ilyen képalkotás legyen arról, hogy mi ez az egész Two Point Museum. Egyébként azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jól sikerült ez a játék, tehát általában most az van, hogy az ilyen nagy nevek kimennek, és akkor az történik, hogy kap egy ilyen 50-60%-os értékelést. City Skylines 2-t ugye nem kell mondani, hogy mennyire döglődik még mindig, mert hát ugye 50-52%-os értékelés, és ahhoz képest egy A-kategóriás játék, meg ahhoz képest azóta már sokkal jobb is, mint volt. A Civilization, ami nekem szintén nagy meglepetés volt, nem azt mondom, hogy a legjobb Civilization-t hozták létre, amióta csak a civek léteznek, de azért az 50%-os értékelést az picikét alacsonynak érzem, és akkor ehhez képest pedig itt van a Two Point Museum, ami berobbant, és ilyen 90% körüli az értékelése, úgyhogy ezt fogom én most itt nektek prezentálni, és egy kampányjátékot fogunk elkezdeni. Az a tervem, hogy tulajdonképpen most már visszaszokva a rendes vasárnapi Twitch-ekre minden vasárnap 4 óra 30-kor láthattok egy Twitch adást. Itt most végigvesszük a Two Point Museumnak az 5 pályáját. Ez is egy érdekes dolog, hogy az eddigi Two Point Hospitalben, meg kampuszokban ilyen 10-12 pálya volt. Én azt gondoltam, hogy minden alkalommal egy pályát megnézünk, és akkor utána váltunk majd másik játékra, hogy így meglegyen ez a folyamatosság. Az Andrews City Live csatornáját pedig YouTube-on is elérhetitek, ott egyébként aktívabb vagyok, mert hogy ott már körülbelül 280, de lehet, hogy már ennél több, talán már 300 darab videót közelítjük, gazdasági, stratégiai, városépítő játékok tekintetében, és mostanában a feliratkozók is elkezdtek újra jönni, már 410 vagyunk, úgyhogy ha te is szeretnél feliratkozni, akkor örömmel látunk, ez egy jó kis közösség, azt hiszem, akik szeretik a városépítő stratégiai, illetve gazdasági szimulációs játékokat. Elég nagy a választék, mert onnantól kezdve, hogy City Skylines 2 az ugye minden hétfőn rendszeresen van, a különböző stratégiai játékok, mint Civilization, de vannak RTS-ek is, mint például Age of Empires, és ezen kívül pedig ott van például Blood Bar Tycoon, amit még nem annyira fedeztek föl itthon, de például az, hogy vámpírokkal vagyunk, és az a feladatunk, hogy átharapjuk az embereknek a torkát, így szerezzük vért. Szerintem ez is egy eléggé izgalmas dolog tud lenni, és hát ez is gazdasági szimuláció a játékot. Méghozzá akkor egy új játékot fogunk tolni, nem sandbox módban, hanem kampány módban. És a Memento Mile fogjuk elkezdeni, amely gyakorlatilag egy dinoszaurusz kiállítás. Nos, tehát akkor itt vagyunk, és a feladatunk az, miután az ilyen kötelező dolgokat megcsináltuk, hogy akkor építsünk egy múzeumot. És az első pálya az nagyon vezet minket, én most hagynám is ezt a tutorialt, bár azt gondolom, hogy miután már végigjátszotta a Two Point Hospital, Two Point Campus-t, olyan nagyon nagy meglepetések nem érhetnek.
Oké, na akkor kezdjük is azzal, hogy ezt szépen itt kinyitjuk. Itt a boszkát. Wow, és most látom, hogy rendesen megjelenik a chat ennek, így örülök. Oh, me gustan los museos. What kind of museum? És végre megjelenik rendesen a chat. Na, ez is egy öröm és boldogság. Szóval, itt van nekünk egy fosszília, és ezt kell elhelyezni a kiállítás területén. Valahol, de igazából ez erőteljesen bekorlátozott, hogy hol mondjuk, hogyha egy kicsit meg tudom fordítani, amerikai a játék, úgyhogy akkor X-el lehet fordítani, ide megfordítjuk, és az lenne a lényeg, hogy minél több ilyen bust gyűjtsünk össze, ami tulajdonképpen ilyen vibe-ot jelent, tehát azt fogja jelenteni, hogy minél több jó élményt jelentsen. Fel kell venni egy staffot, és úgy kell helyreállítani. Oké, szóval a Buzzról nekem egyébként az jut eszembe, amikor így játszottuk ezt a játékot, hogy Fizz és Buzz, mondtuk egymás után a számokat 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, és amikor az 5-tel oszthatóhoz értünk, akkor ki kellett mondani, hogy Fizz, hogyha pedig a 7-tel oszthatóhoz, akkor Buzz, és értelemszerűen akkor így a 35 volt a Fizz Buzz. És aki elrontotta, az kiesett. Nos, el kell helyezni egy ilyen információs pultot, egy kis dekorációt is, azért, hogy növeljük a buzzt. Ebből 3-at kéne nekünk elhelyezni. Ezek láthatóak, ilyen nagyon jó kis szobrok is vannak, még ilyen Sonic szobor is. Abból következően ugye, hogy a Sega adja ki a játékot. Dekorációk tekintetében pedig igazán széles a választék, és a későbbiekben majd még úgynevezett kudosokkal ezek bővíthetőek is. Ennek megfelelően ez a játék egy elég hosszú távú szórakozást ígér. A következő feladatunk az lenne, hogy egy jegypénztárat építsünk, és ezt pedig itt fogjuk találni a múzeumi felszerelések vagy kellékek között, már is lerakom, majd ehhez asszisztencia is fog kelleni, tehát az asszisztenst is föl kell venni hozzá, hogy itt tudjuk majd bekaszírozni az emberektől a belépti díjakat. Most nem is mancika, hanem rögtön pasi, bár a friszkója elég érdekes. És ami még nekünk jól jöhet, mert kelleni fog, az, hogy vannak ilyen adománygyűjtő, ilyen kis donation standek, egy, meg még egy. Ha ebből 50-et összegyűjtünk, akkor mehetünk tovább a következő feladatra, illetve vegyünk föl egy biszti őrt is. Na akkor itt mondjuk őt fogom fölvenni. De miért őt akarod, hogy fölvegyem? Hát ő jobb. 25%-kal gyorsabb. Mi ez? Toilet Terror? Na, hogy nézzelek? Toilet Terror. Koszosan használja a WC-t. Hát, értem én. Na jó van, akkor az Agátát veszem föl mégiscsak, nem kell itt, hogy Hol van a WC? Egyébként itt van. Na, addig pörgethetjük is, gyorsan összegyűlik ez az 50 dolcsi. És akkor, hogyha ez megvan, akkor már indíthatjuk is az 1-es számú expedíciót. Az 1-es számú expedíció pedig úgy fog kinézni, hogy elindítjuk ide, és ez nem más miatt fog történni, mint hogy be tudjuk gyűjteni a különböző műkincseket. Ez egy új játékmechanika azokhoz képest, ami volt. Tulajdonképpen lehet az autókitöltést is választani, mert egyelőre egy ilyen. Hát, múzeumi alkalmazott, de többfajta múzeumi alkalmazott van.
Ugye itt a különböző lehetőségek, például, hogy ilyen susnyába, ilyen dagonyába kell menni, akkor ez lehetővé teszi, vagy hát nem lehetővé teszi, de ez kockázatos abból a szempontból, hogy sérülés szenvedjenek, viszont van kempinghely is, amely 5%-kal meg fogja növelni a tapasztalati pontot, amit kap. Indítsuk el, nyilván első expedícióról van szó, tehát ez sikeres lesz. Úgyhogy ezt fogjuk postolni, megvárjuk, míg a helikopter elmegy, és akkor be tudunk izzítani majd egy új kiállítást. Ugye az a lényeg, hogy a kiállításokat, azokat csak úgy tudjuk megszerezni, hogyha expedíció nyomán van nekünk egy ilyen kis csomagunk. Most ezt kinyitjuk. Hát szegényke kicsit megsérült itt a dagonyában, de majd meggyógyulsz, apukám. És itt van ez a jó kis rovarka, ezt mindjárt el is fogjuk helyezni. Több helyre el tudjuk helyezni, én most arra gondoltam, hogy helyezzük el ide. Itt közben mondja, hogy hát igen, nem veszélytelen az expedíció, úgyhogy két dolgot tegyünk meg. Egyrésztről csapassunk ide nekik egy ilyen staff roomot. Ez az építkezés gyakorlatilag ugyanúgy történik, mint a Two Point Hospitalben, vagy a Two Point Campusban, vagy akik még emlékeznek rá, a Team Hospitalben is azért hasonlóan kellett építkezni. És volt itt egy felesleges valami, amit el kellett adni, de most már van akkor pihenőszoba, ez a későbbiekben majd még bővíthető. Vegyünk fel akkor egy takarítót, vagy WC-s bácsit, szerintem ő lesz a legjobb, igen, a játék is azt ajánlgatja, mert ő képes lesz tüzet is oltani. És 5 darab ilyen kiállítást kell nekünk elhelyezni, ebből már 4 megvan, jöhet a következő. Őt nem tudjuk kiválasztani, úgyhogy akkor kiválasztjuk ezt a másikat, ezt a Liliánát, és adunk neki egy ilyen elsősegélydobozt, hogy ez segítse, hogyha esetleg megsérülne. Már mehetsz is, Liliana, és szerezd be nekünk ezt a 5. kiállítási tárgyat. Na, így hívják, Exhibits kiállítási tárgy. Ami pedig ezt illeti, itt lehet még a baszt növelni, ugye az lenne a cél, hogy ez minél nagyobb legyen, és a későbbiekben majd ezeket ki is lehet még oldani. Későbbiekben majd még ki is lehet ezeket oldani. Most mit szeretnél? Ja, te adakozni szeretnél, akkor még lerakunk egy ilyen donation-ös dolgot is. Közben megjött a kövi kiállítási tárgy. Ez egy ilyen kis csiga. Csigabiga. És ha közelébe helyezzük el egy ilyen történelem előtti prehisztórikus dekorációnak, akkor azzal újabb baszt tudunk kapni. Mi lenne, hogyha megpróbálnánk ezt valahogy ide becsavarintani, és akkor így, ugye ez azért lesz jó, mert hogyha leteszek valamilyen egyéb dekorációs tárgyat, akkor 2 is fogja kapni ezt a baszt. Következő feladatunk, hogy kioldjuk egy új területet, vagyis ezt a Ribbow-ot. A Ribbow az itt található. Ha megvan a 150 báz összesen, akkor tudjuk kioldani. Itt most ezt fölvesszük, hogy mi ezt szeretnénk. És akkor addig én szépen bőszen dekorálok, illetve lehet, hogy lerakok egy pár ülőhelyet is. Hogyha megfáradnának, akkor legyen
hely. Ja, és egyébként, hogy ne legyen koszos a történet, még lerakok egy-kettőt ilyet is, és ide is jöhet egy info stand, hogy elérjük ezt a bust, ezt a 150 bust kéne nekünk elérni. Ja, közben már elkezdődtek itt a sorállások, jó, nem baj, akkor fölveszünk még egy mancit, vagy csákót. Például mondjuk őt, mert ő kicsit gyorsabban fogja ezt a folyamatot elvégezni. Csak akkor már rakjuk egy vonalba ezt. Picit. Na, most takarodjál vissza. És egyébként, hogyha jól láttam, akkor van arra is lehetőség, de most meg nem mondom, hogy hol, de itt, hogy lehessen ilyen kis sorokat kialakítani, mint a reptéren tulajdonképpen. Tehát, hogyha akarjuk, akkor akár be tudjuk terelgetni őket. Na, szerintem még gyorsan elküldöm őtet egy expedícióra, szerzünk még egy ilyen cuccost, és akkor úgy tudjuk majd elérni a 150 bust. Fizzbuzz. Illetve egyébként itt lehet változtatni tengernyi dolgon, akár mondjuk akarnám, akkor szépen itt a szint is meg tudnám változtatni. Más kérdés, hogy ez szebbe, mint ahogyan volt. Vagy akár itt is. Ez így jobb talán. Kicsit jobban illik ehhez a ősibb környezethez. Lehet csinálni a padlót is, amilyenre szeretném, vagy akár ablakokat is lehet ide rakni. Külön tetszik, hogy nem engedi, hogy ízléstelen legyek, tehát csak ezeket a kerekablakokat építi ide, de hogyha már ide építenék, ide nem is engedné, akkor ide már ilyen kis négyszögletű ablakot tesz. Oké. Na, itt az újabb cucc. Jó messze vagyunk attól még, hogy a bátyja a szintet lépjen. Hova lehet elhelyezni? Ja, ez is bármilyen történelem előtti. Hogyha közelébe elhelyezzük, akkor kapja a bust. Most sikerült is elérni a 150 bust, és akkor küldjünk is ide el egy új emberkét. Ó, kígyómarás, milyen kedves. Na, ki akar kivenni, viszont ezt lehet csökkenteni, vagy mérsékelni azzal, hogyha adunk neki egészségügyi készletet. Na jó, hát akkor adjunk neki. Feladatunk az, hogy ezen a Rib Row-on, Rib az azt hiszem, hogy az oldal lesz, a Row pedig oldalsorra, valami ilyesmi. Teljesítsünk egy küldetést. Ez meg is van. Megküldött a kígyómarással, és ezt el is tudjuk helyezni. Két fajta ilyen jellemzője van ennek. Egyrészt, hogy mennyi bust ad. Ugye ez az, amit a dekorációs tárgyakkal lehet fokozni, másrészt, hogy mennyi knowledge-ot ad, ez abszolút átlagosnak minősül, viszont ritkán látott, tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy ezzel azért majd lehet bevonzani emberkéket. Jó nagy batár ez, hova is rakjuk? Mondjuk így ide, bár az jobb lenne, hogyha közel lenne valamilyen prehisztorikus dologhoz, de ez nem is a prehisztorikus dolog, hogyha dinoszaurusz közelében, dinó közelében helyezem el, akkor lesz jó. Jó, akkor egyelőre ez így ide kerül.
Szépen, bejössz te ide, dinócska, és 500 pénzt kell összegyűjteni adományokból, illetve legalább 5 féle kiállításnak kell legalább 3-as szintű dekorációval rendelkeznie. Itt vannak a dekorációk, és egyébként még újakat is lehet majd kioldani. Vannak ezek a kudusok, amik különböző dekorációk kioldását teszik lehetővé. Mihelyst megtalálom. Ezek a kudusok azok már ismerősek lehetnek egyébként a Two Point Campusból, illetve a Two Point Hospitalból. Jaj, hol vagytok ti kudusok? Na. Igen, itt van már egy, ugye amennyi kudusunk van, most ilyen 50 kudos van, ezt lehet felhasználni erre, illetve itt még, hogyha akarnánk, akkor padlót is, de valahol vannak dekorációs elemek is, csak kicsit lejjebb kell görgetni, és az is lehet, hogy itt vannak. Itt vannak a dekorációs elemek, prehisztorikus, general, jó, most maradunk ennél. Kis növényke. Egyrésztől követ is lehetne, jött a csiga. Csiga. Illetve akár ilyen dinófej is, de ez tök gusztustalan, nekem nem tetszik. Olyan gyermetek, bár hát az egész játék némiképpen infantilis, jó, de ettől függetlenül azért még így csak gazdasági menedzser játék. Na, még egy ilyen kis lelógó vacakságot leteszek, akkor meg lesz nekünk a 5 kiállítás, sőt, akár mondjuk még ilyet is lehetne, ez egyébként még jól is néz ki. De akkor már raknék még egyet, ha-hó. Oké. Na, következő feladat, nincsen múzeum ajándékbolt nélkül, ide a budi mellé, ezt le lehet rakni. Rögtön nagy kétszárnyú ajtó, egy pénztár. És még valami, ahol tudnak vásárolni. Igen. Ez mindenképpen kell. Mi ez? Ja, ilyen kis lakat, meg ilyen kis mindenfajta vacakság. Ez az, amit úgy szoktam nevezni, de lerakhatunk még ilyesmit is, hogy ezek a bizbasz boltok, hogy olyan nagyon sok értelmük nincsen, egyszer megveszi az ember, aztán megy is a szekrénybe, nem baj, hogy legyen már minél fancybb az egész, és ehhez is föl kell venni egy asszisztenst. Igazából fölvehetem őt is, teljesen mindegy, mert úgyis majd ezek váltogatni fogják egymást, egyszer itt dolgoznak, másszor ott, úgyhogy nem probléma. Ezután szúrja a szememet, arrébb teszem. Oké. És az a feladatunk, hogy 5 ilyen kis vacakságot eladjunk, valamint legyen 2 darab ilyen automatánk. Itt van a már jól ismert Cheesy, Gambins Machine, illetve a Burp Machine. A Burp egyébként böfögést is jelent, úgyhogy ettől tényleg jót lehet böfögni. Many of our most interesting and certainly our oldest artifacts have existed for some time. As many of you know, I have a penchant for antiques. Oké. Érjük el az 5. szintű múzeumot. Ez nyilván úgy lesz, hogy minél több baszt tudunk összegyűjteni, annál jobb lesz ez nekünk, akkor még menjünk el, de ide még nem tudunk, hanem még egyelőre csak ide tudunk. Jó, akkor
újra Lilianát elküzdjük, hogy megküzdjön a csúszómászokkal, illetve a futóhomokkal. Neked mi a bajod? Ja, hogy le akarsz ülni, Wancer. Kaptok egy pár ilyen kis izét. Üljél le oda a seggedre. Ahó. Attention, the expedition team have returned. Good for them. Attention, the expedition team have returned. Visszatértek. Na, mit hoztál nekünk? Ó, másik fajta dinoszaurusz sarpontomp csontvázat. Ja, hogy ezzel csak kiegészítette az előzőt. Oké. Jó. Elérjük azt, hogy 10 véleményezzék a mi kis múzeumunkat, és akkor megvan a következő küldetés is, viszont sikerült elérni az 5-ös szintet. És itt pedig látjuk, hogy mit gondolnak rólunk. Érjük el az összes bázot, az 3500 bázot érjünk el, építsünk egy ilyen tréning szobát, 3x2-es bőven elég, akkor legyen egy vonalban, itt van, ahol majd ők okosodni fognak, illetve itt található a pad, a training desk, valamint itt pedig vissza tudják adni a könyveket. Ez akkor kvázi úgy fogható föl, mint hogyha egy ilyen könyvtárszerűség lenne, de mégis tréningsszoba. Jó, 2 ilyet építek, aztán a későbbiekben ez még majd úgy is bővíthető. És itt mondja, hogy tréningezzük ki őt arra, hogy meglegyen a képessége a túlélésre. Hajrá! Igazából őt is ki lehet akkor már rögtön tréningezni, és férjünk hozzá a hűvös vagy hideg bányákhoz, ez a következő feladat. Ja, igen, itt tudok rámenni az expedíciós térképre, ezt mindig elfelejtem. Ide kéne eljutni. Ha egy teljes dinoszaurusz csontvázat megszerzünk, akkor már jók vagyunk. Ez a Carnival Crossing, ezen keresztül kéne eljutni valahova. Ehhez a Cold Mines-hoz. Jó, ő már ki van tréningezve, pastiasan szólva. És akkor jöhet is ide egy történet. Ja igen, itt azzal lehet számolni, hogy a barlang beomlik. Kőzuhatag, hát nem könnyű. Nem könnyű a felfedezők élete, de most elvileg levédtük ezt a történetet. Így. Nézzem, mennyire szemetes a múzeum. Adott esetben szemetes egyáltalán. Itt azért van. Eldobálnak, úgyhogy ezen a kukák telepítésével segíthetünk, és már mondja, hogy vegyünk föl még egy alkalmazottat. Olyat fogok fölvenni, hogy meg tudja szerelni a gépeket is. Kifogyott a plüsdínó, de már pótolták. És akkor itt van nekünk egy dilemmánk. Hát próbáljunk meg áttörni ezen a problémán, hogyha lehet. És miért ne lehetne? És mindjárt vissza is ér a röpcsi. Sikerült a hideg bányákhoz eljutni.
Cold mines, hát ezt nem is jó így lefordítani, hogy hideg bányák. Na, most először nézzük meg, hogy mit hozott. Aztán majd beszélgetünk róla. Aha, ez most nem kiállítási tárgy, hanem egy expedíciós eszköz, ami ahhoz fog majd segítséget adni, hogy gyorsabban jöjjön a staffoknak a tapasztalati pontja. Igen, hát ide már kell nekünk egy muzeológus, akkor így fogom nevezni, hogy muzeológus, így egyszerűbb a történet, kell nekünk egy asszisztens, meg kell nekünk egy janitor, vagyis egy takarító. De mind a három van tulajdonképpen, és akkor még egy ilyen elsősegélydoboz, hát igen, itt tudja, hogy valaki meg fog sérülni, de jó, próbáljuk meg. Megvárjuk, míg bejönnek, így akkor ideiglenesen hiány is lesz az alkalmazottakból, úgyhogy akkor azokat meg pótolni kell. Egyrészt a janitort meg lehetne tréningezni is, egyébként van bőven pénzünk, másrésztől pedig az asszisztenciát, abból van is. Harmadrésztől meg fölveszek még egy muzeológust is. Itt vannak, igen, ezek az expertsek, a muzeológusok, bár én nem tudom egyébként, hogy ez érdekes, ez első szinten van és 10 000 pénz, ez harmadik szinten van és 10.631 pénz. Ez itt mi? Ó, te kis disznó. Ez lop. Ez itt lop. Ez tudja, hogy valami rosszban sántikál, nem? Ja nem, aha, neki az a vágya, hogy vámpírrá változzon. Fú. Attól, hogy egy cheesy gabbit teszed, attól nem biztos, hogy vámpírrá fogsz változni. Ja. Menjél a Blood Bar Tycoonba, vámpír kávézóba. Na, megjött az újabb cuccoska. Szegény Betty meg is sérült, ráomlott a szikla. Mondjuk, ahogyan mondani szokták, ami nem öl meg, az megerősít, és szereztek egy ilyen mélyhűtött mékas. A mélyhűtött mékas, azt le kell tenni valahova, de neki valamilyen hűtés szükséges. A Tupoid korábbi részeiben mindig az embereknek kellett a hűtés, a klíma, vagy éppen a fűtés. Most itt a múzeumi tárgyaknak kell, csak így tudjuk ezt megoldani, és hogy hidegben maradjon, és hát akkor tulajdonképpen ezt körbe is lehet így venni, mert egyébként elég kis ganék, ja, ezek nem a magyar múzeumok, mert egyébként elég kis ganék, tehát adott esetben még föl is másznak a kiállítási tárgyakra, amit így pedagógiai szempontból nem igazán tartok üdvösnek, hogy fölmásznak rá, mert hát ez hogy néz ki. Na mindegy, építsünk egy workshopot, vagyis műhelyt, ez 4x4-es, pont nem fér ide, de ide igen. Mondjuk megépítem ezt az 5x4-est, ilyen nagy széles ajtaja van neki, van ez a fajta szerkezet, ami majd ezt el tudja készíteni, különböző eszközöket, közben asszisztencia kell a shopba, de az mindjárt meg lesz szerintem. Lehet, hogy nem ártana majd itt még valami staff roomot kialakítani, de ez majd kiderül. Announcement. Guests should be amazed for the right reasons. Thank you. Ez ugyanis egyébként ennek a játéknak egy titka, hogy jól kell tudni elhelyezni a különböző staff roomokat, illetve hát az lenne az ideális, ha minden közel lenne. Ez nyilván nem feltétlenül fog megvalósulni. Jó. Itt ez megvolt. Küldjük még ki erre a kigyós helyre az embert, mert az lenne a feladat, hogy egy teljes dinoszaurusz csontvázat
összeszedjünk, közben fölveszek még itt egy janitort. Employ janitor qualified. Oké, akkor nekünk viszont olyan kell, aki képes is ilyen helyen dolgozni, de most itt nincsen olyan, akkor még várni kell, mire jön olyan ember, aki képes is workshopban dolgozni. Egy újabb kiállítási tárgy. Mindig azt nézem, nehogy valami olyan jöjjön, amitől megijedek. Hát igazából... Akkor kap bászt, hogyha le van rakva neki egy olyan fajta dekoráció, ami fosszília. Keresünk egy ilyen fosszíliás dekorációt. Guests are reminded that dinosaur bones used to be surrounded by dinosaur. És itt egyébként meg lehet változtatni a színét is, hogyha akarjuk. Akár ilyen lila, rózsaszín is lehet. De érdekes módon csak nagyon lassan jönnek ezek a buzzok. Baj, azért a 4 megvan. És ide, még hogyha csinálunk egyet, akkor az rögtön 5. Fölveszlek téged, te vagy a Q. És akkor Q-t elküldjük, hogy workshopban tudjon alkotni szép dolgokat. Mert akkor az lenne a feladat, hogy elkészítsük ezt a történelem előtti játszóteret. És hogyha te meg leszel, akkor már mindjárt közelebb vagyunk a célunkhoz. Közben azért én még szereznék, akár mondjuk innét is, még cuccokat. Really thick jungle. Szeretnél adakozni. Ez itt tök úgy néz ki, mintha lopni akarna, pedig ő csak vámpír akar lenni. Ládika. Még egy. Ide nem kell igazából, csak azok közelébe, akár mondjuk ide, amik tényleg kiállítási tárgyat. Na erre mondtam, itt az előbb elkezdett fölmászni rá, hát törném el minden csontodat. Úgyhogy amúgy itthon is azt csinálnák kiállítási tárgyra fölmászni, már csak hozzá se nyúljál. Már el tudjuk indítani a projektet, és elvileg, hogyha bejön ez az újonnan fölvett janitor, akkor már meg is lesz ez a prehisztórikus játszótér. Nézzük, mit kaptunk a bányákból. Ó, ez egy befagyasztott emberke. Egy embertelen helyzetbe. Rakjuk ide, mert akkor itt közel lesz ehhez a cucchoz. Ezt még egy picit arrébb is lehet rakni, mondjuk így ide. Sőt, akár még ha akarom, hátrébb is rakhatom, és akkor nem fogja zavarni a vendégeket, az aircondi. Jöhet ez a játszótér, hát érdekes formája van. Föl lehet fedezni ezt a realizációs állomást, most meg nem mondom, hogy micsoda, majd meglátjuk. És le lehet tenni ide valahova egy stuff door. Ja igen, ahol csak a staffok közlekedhetnek, de
Mondjuk ide tudom letenni, hogy akkor csak ők közlekedjenek, mert itt már ugye dekorációkkal mindezt így beterítettem. Na, most lehet akkor kioldani a kudosokkal a dolgokat. A dekorációs dolgot még mindig nem látok itt, rengetegféle van egyébként. Jó. Oldjunk ki mondjuk valami ilyesmit, teljesen mindegy. Egy ilyen falat. Ja, hogy aha, itt látszik, hogy ők mit akarnak, infókat akarnak. Tudáshatalom, úgyhogy akkor ide jöhetnek az infóbútok, mert az a baj, hogy ők látják persze, hogy miről van szó, de nem tudják, hogy miről van szó. És akkor ezért ezeket el kell helyezni a kiállítási tárgyak közelébe. Jó, ez ilyen gyakorló küldetés, tegyünk le 5. Mondjuk padlót, tessék, itt van egy ilyen helyes kis szőnyeg, illetve 5 tapétát. Azt egyébként már az előbb így. Viszont már itt végighúzom legalább itt. A feladat pedig az lenne, hogy eladjuk 25 darab jegyet. Illetve egy komplett dinoszaurusz csontváz. Akkor még mindig el kell menni erre a helyre. Ja. És megint kell nekünk egy asszisztencia. Ja, már nem kell, mert már oda ment. Nem baj, fölveszek még egyet. Hát, ha jó lesz az még valamire. 5 pontot kell kioldani ezen a Bone Belt mappen, ahol most vagyunk. Nézzük akkor ezt meg, hogyan fog működni. Csak megvárom, míg visszaér az expedíció. Az a feladatunk akkor, hogy ezen a Bone Belt térképen 5 helyet oldjunk ki. Kezdjük akkor ezzel. El kell érni a felvilágosodás 5. szintjét. 5. szintű felvilágosodás, de egyelőre itt még csak 0. szinten vagyunk. Akkor nem biztos, hogy ez lesz a legjobb ötlet. Keressünk valami könnyebben teljesíthetőt. Itt van ez a sziget. Ebből se értünk el még semmi, de ez viszont jó. Ez a Vintage Vestige, ehhez már nem kell sok mindent teljesíteni, csak 175 ilyen bust kell elérni fosszíliákból. Itt voltak a fosszíliák, úgyhogy akkor ide beizzítok gyorsan egy expedíciót, ez ráadásul gyorsan is meg lesz, mert csak egy ember kell hozzá, és a 25 jegy az mindjárt meg is lesz. Hát ez az 5. szintű. Aha, tehát itt az lenne a feladat, hogyha van ilyen, hogy elemzőszoba, analysis room, akkor lehetnek különböző kiállításokat rekonstruálni, dekonstruálni, és akkor lehetséges ez, hogy ezt megtegyük. Most viszont szerintem jönni fog még egy fosszília, ilyen helyes kis csillag. És akkor ezzel viszont már meg lesz nekünk a kívánatos bázmennyiség. Igen, ez sikerült is. A Vintage-et ezzel sikerült kioldani. Vintage Vestige. És nézzük meg, hogy akkor itt mi található. Elindítom az expedíciót. Itt a mászási baleset
az egy elhárult akadály azért, mert hogy ők már léteznek ilyen, rendelkeznek ilyen képességekkel. Közben egyébként, ha már itt tartunk, és van egy-két ilyen múzeumpedagógusunk, akit ki lehetne tréningezni, például mondjuk őt, lehetne erre is tréningezni, és úgy tűnik, hogy csak egyet lehet egyszerre. Nem örülök, mert akkor végig nyomtam volna az összeset. Helyezzünk el 5 ilyen. Nem, ez már meg is van, nem, 5 darab embernek kellett használni ezeket az interaktív diszpléjeket, illetve érezzék magukat attól jól, hogy tudnak szórakozni. Ha megvan ez a 60, akkor újabb küldetést teljesítettük. Ez is megvan, jó, megy ez, mint a karikacsapás. Közben jönnek be az emberkék, hogy kövessem, hát tudod, follow for follow. Úgyhogy még ezt kéne elérni, hogy 10 darab kiállítás, legalább 4-es dekorációval. Ez egyébként nem annyira nehéz, mert szerintem itt még ezt a tengeri csillagot ki lehet dekorálni. Na, és itt már lehet kényelmesebb dolgokat kioldani, mint például mondjuk ez a zöld pad. Hát ez tulajdonképpen ilyen kanapé vagy heverő, valamilyen kis vasszagság. Mondjuk azt nem tudom, hogy ez a lilához, ez nem annyira illik oda. Egyrésztről ide jöhet egy ilyen, ugye begyűjtöm majd a kövit is, másrésztről pedig egy dekorációs tárgy. Na most már megjelentek a dekorációs tárgyak, illetve az egyéb hasznos dolgok, például itt a narancslé automata, azt úgyis nagyon szeretem, úgyhogy ide bejöhet a narancslé. A pénzünk meg egész szépen megy fölfele. Na, szóval itt kéne ezt kidekorálni. Mondjuk, ez ide fér, akkor ez már így meg is van. 500 bászt kell összesen elérni. Közben jelezték a janitorok is, hogy baj van. Ezek mi a bánatok? Lassítom le. Ez egy yeti, nem? Van itt minden. Jó, tehát akkor 500 báz, de szerintem ezzel most meg lesz egyébként. Ez helyes. Ez tetszik. Ez egy barlang részlet, egy sarok részlet. Ezt valahogy úgy kéne elhelyezni, hogy jól tudjon érvényesülni. Például itt, igen. És akkor már majdnem megvan az 500 báz. Megpróbáljuk itt még valamivel itten ezt kidekorálgatni. Itt van a dekoráció. The museum does not offer small talk. Például ilyennel. És kész is vagyunk. És ezzel megvan az 1-es csillagos múzeum, amivel megkaptuk a kávé kioszkot, illetve ezt a standot, Curved Info stand, tehát ezt a ferde alakú standot, plusz 25 000 pénzt. Szerintem hamarosan át fogunk menni a következő múzeumra, hogy lássunk mást is, és aztán a későbbiekben majd lehet ezt folytatni. Itt van ez a Passwater Cove, illetve ez a Valion Lodge. Ez inkább egy ilyen földön túli múzeum, tehát ilyen supernatural, ilyen természetfeletti dolgok lesznek, hogy egy kicsit ilyen elátkozott, ez pedig ilyen vidámabb hangulatú, ilyen Passwater Cove. Hát most tél van, válasszuk ezt mondjuk. Válasszuk ezt. Nézzük meg, mit ez a Valion Lodge. Egy új múzeum.
Aztán lehet, hogy a végén nem lesz 5 részes ez a Twitch, csak egy részes, gyorsan kijátszunk. Today, we've got some intrigue that's close to home, and that home may be haunted. What's wrong with you? Akkor kezdjük előről, mármint egy új múzeum, és hát igen, itt már azért azt lehet mondani, hogy nekünk teljesen magunknak kell mindent megcsinálni, illetve elindítani az expedíciót. Az expedíciót, hogyha nézem, akkor most ugye itt vagyunk, a zene is mintha kicsit megváltozott volna, föl kell venni embereket, az lesz az első, mert most tényleg semmi nincsen, tehát itt tényleg a nulláról kezdjük el, egyedül a budit építették meg, és ennyi. Hogyan fog ez kinézni? Itt fognak bejönni a múzeumba az emberek, és ezt teljesen be is lehet majd építeni. Vannak ilyen cuccok, amiket tulajdonképpen így el lehet adni. Most így első körben eladnám, mert hogy beszeretném ezt rendezni. És akkor fölvesszük a szükséges embereket. Kell nekünk egy ilyen jó kis múzeumpedagógus, de ez rögtön 1100, jó, az oké. Őt mindjárt el is fogjuk tudni valahova küldeni, expedícióra. Kell nekünk asszisztencia, kell nekünk janitor, és igen, akkor úgy tűnik, hogy annak a pénznek, ami van, annak a 10-ét veszik igénybe. Jó, a janitor már el is kezdte a melót, és akkor nézzük. Itt beizzítunk valamit. Igazából itt semmit nem fogok tudni adni, de ez mondjuk jó lesz, mert itt majd kísértetekkel kell megküzdeni, és 15%-kal több XP-t fog kapni ezáltal. Build a staff room, oké. A staff roomot azt szerintem valami központi helyre ide tenném. Ide helyezném el. Hát csak ez is bizony elég drága. Hány? 3x2 a minimumnak, akkor maradjunk a minimumnál, vagy egy picivel nagyobb, de ennyi, mert nem nagyon van most még arra lehetőség, hogy nagyon nyújtózkodjunk, ezeket viszont minden lehet itt adni. Közben a janitor pedig bőszen kitakarít akkor mindent, és majd a későbbiekben el lehet ezeket adogatni. Jó, a staff room az már megvan. Display a supernatural exhibit, vagyis nekünk létre kell hoznunk egy ilyet. Egy ilyen természetfeletti kiállítás. Ezt ide berakom, illetve majd lesz most már ez a Cube Info stand, amit kaptunk. Na, megjött az első. És mire megyünk? Ez egy telefon. Olyan régi telefon, csengő. Attention, groups of guests will turn on the member taking the longest. Always. Ide majd úgyis lehet mindenfajta egyéb dolgot tenni. Már úgy értem, hogy az ajándékshop meg minden egyéb ide kerülhet, úgyhogy most próbáljuk meg azt, hogy minél több cuccot beszerzünk. És most próbáljuk meg ezt a kézikönyvet, ami 20%-kal csökkenteni fogja az expedíció költségeit, mert hogy ám az is pénzbe kerül. Itt le lehet tenni majd ezeket, ide egy adományos valamit, és akkor majd fokozatosan lehet errefele bővíteni. Kuka, az közvetlenül ide mellé jöhet. És akkor azt lehet mondani, hogy adjunk el 5 ilyen jegyet, és gyűjtsünk be 25-öt adományokból. Jó, itt a kövi.
Téged minek nevezzek? Haunted Mannequin, vagyis elátkozott manöken. Ez mi ez? Hát ez a two point világ. Azt mondja, hogy ha katakomba fal mellé rakom, akkor lehet növelni a bázját. De egyébként is akarnám itt növelni a bázt, mert hogy itt vannak a dekorációs elemek, és itt vannak új dekorációs elemek is, mint például mondjuk ez a spooky portré, vagy például ez a gyertya. Ezt ide ki is lehetne rakni, de most rakom ide, érjük el mindegyiknél a 5 akkor rögtön 2 is lehet. Na, most már jönnek az első látogatók, illetve van ez a jó kis banner, kis ijesztő kis kiállításunk lesz, valamint itt vannak még könyvek is. Akkor egyébként gyanítom, hogy én ezeket, amiket így eladogattam, ezeket, hogyha mondjuk ide leteszem, akkor ezzel is lehet növelni a bázt, és akkor már meg is van az 5 báz. Ebből, és hogy ne maradjanak tudatlan bunkók, még kell infósztánd is. Hát igen, ezt egyébként ki kell tanulni, de az a szerencse, hogy így jelzik, hogy mi az, ami nekik kell. Még meg lehet próbálni egy ilyet is. Ez elég látványos, ezt az előző részben sikerült kioldani. Na most te itt nem jó helyen jöttél be, mindjárt megoldjuk. The Poltergeist Room. Poltergeist az nem valamilyen nagyon, az valamilyen nagyon ilyen gyilkos szellem volt. Én nem nagyon néztem ezeket, bár megjegyzem, eddig az összes valaki, aki mellém került így tartósabban, az mindig szerette az ilyen horrorfilmeket. Én meg utálom, de úgy egyébként ezekkel így még el vagyok. Legyen radiátor is jó. Poltergeist a kopogó szellem. Na, megvan. Kopogó szellem, igen. És ez az, ami ilyen kopogó szellem megöl. Ilyen változatos módokon végez ki, tehát ilyen... Itt van egy... Mi vagy te? Ja, hogy valakinek a szelleme. Békítsük meg ezt a szellemet. Hát hogyan? Én gyanítom, hogy ez valami janitor lesz, akivel majd meg lehet. Aha. Itt van talán ez. Ja, és ezért kell nekünk ezt ide tenni, mert hogy itt a Poltergeist roomba fogják megbékíteni a szellemeket. Aha. Itt már a janitor az próbálja is megbékíteni, és akkor sikerült és eltűnt a balfenéken. Akkor ezek olyan szellemek, mint amilyen szellemek a Two Point Campusban, meg Hospitalben ijeszgetik az embereket, csak itt most nem elég az, hogy van egy janitorünk, hanem pluszban még kell egy ilyen fajta szoba is, hogy a kopogó szellemet megbékítsék. Na, szóval ezt akartam ide lerakni, és akkor lerakjuk mondjuk ide, és ide még jöhet majd egy kiállítási tárgy, csak akkor elküldöm expedíciózni a jó népet. Mennyi? Most elég jó a pénzünk, akkor inkább ez legyen, hogy több XP-t kapunk. És... Move the spirit from your inventory into their poltergeist room. Aha, tehát akkor a kopogó szellem szoba az arra van, hogy ezeket befogja, és ezeket el lehet helyezni a készletbe. Interesting. Érdekes dolog ez. Szerintem simán hasznos lehet. Ilyen infostand. Tele lesz ilyenekkel a múzeum, de mondjuk az nem baj, mert egyébként is tele van. Na. Picit ezt orrább varázsoljuk. Közben megjött az újabb cuccos. Kösz! Szép álmokat, gyerekek!
will be asked to pick a A side. Dolly. A jó kis Dolly, a jó kis ijesztő Dolly. De jó, hogy még világos van ki, már sötétben lehet megijednék ettől. És egyrésztről, mintha nem ismerné mindenki Dollyt, másrésztről pedig Donation Box, harmadrésztről pedig a nagy ijegységre lehet kortyolni a narancslevet. Beizítanék egy ajándékshopot is, mert abból szerintem azért itt bőven lesz nekünk pénzünk. Igen, van ajándékshop. Azért nem tettem ide kiállítási tárgyakat, mert akkor ide alakítanám ki ezt a dolgot, és akkor ezt majd így fokozatosan lehet bővíteni. Akkor ajándékshop lesz ez, mint a hajókon, mint az ilyen tengerjáró hajókon. Borzasztóan nagyok ezek. Jó, és akkor kis Supernatural cucc. És ebből is lehet Supernatural-t. Jó. Ez így akkor okés, és jöhet egy asszisztencia. Az asszisztensnek miért kell tudnia repülni? Tehát valahol itt van az inventory, vagyis a készlet. A készlet az inventory. Na megvagy most a gemstone. Ezt be kell tenni ide. És akkor ez itt elkezdik röpködni. És akkor majd ide hívjuk a pszichológusunkat. Gondolom. Közben le lehet ezt is tenni. Mondjuk, akkor ezt meg eladnám, ne legyen túl meleg ezeknek. És ezeket itt mind le lehet tenni. Ezt nem lehet ide letenni, csak így. Egy ilyen kis ágyikó. Ja, és értem, tehát az a lényeg, hogy ezeket is lehet itt mutogatni a kopogó szellem szobába, de akkor ez azt jelenti, hogy ide le lehet tenni egy kis adomány ládikát is, hogyha már látták, ugye általában ezek a szellemek valamilyen szerencsétlen sorsúak szoktak lenni, vagy titokzatos körülmények között halnak meg, és így tovább, tehát hogyha ez általában mindig valami rossz sorsuk volt az előző életükben, és azért akarnak kibaltázni, utána mint egy bosszúból, illetve hogy fölhívják erre a figyelmet. Lehet még ilyen infobútot is letenni, de tetszik ez a játék, mert változatos. És azt mondja, hogy változtassuk meg ilyen Industrial Age-re, vagyis gyáriparira, és akkor így be lehet fogni ezeket a szellemeket. Hát ez vicces. Aha, és itt van ez az Enlightenment, a felvilágosodás, amit az előbb nem vettem észre. Jó, majd ez úgyis kiderül, hogy mi lesz még. Igen, valószínű, hogy ezért ez a jó értékelés, mert tényleg nem unalmas, tehát minden pályán van valami újdonság, akkor így lehet, hogy el lehet lenni az 5 pályával is. Az eredeti Two Point-ban, hát eredeti ugye Two Point Hospital, Two Point Campus, ott körülbelül 10-12 pálya van mindegyikben, és körülbelül olyan 40 órányi játékra szavatolható a dolog. Közben nem a kávé is jól fog esni nektek, és ez kb. Amíg a kampányjátékot végigjátsza az ember, aztán persze mindig jelennek meg hozzá a kiegészítők, de most egyébként azt látom, hogy minthogyha sikerült volna túlnőni ezen a two-pointos, nem azt mondom, hogy átkon, de ezeken a korlátokon, ami a two-pointot jellemzi, hogy jó, persze vicces, de egy idő után olyan sematikussá válik, és itt tényleg úgy sikerült újdonságokat beletenni. Még akkor is, hogyha ez egy nagy marhasságnak tűnik, hogy a szellem itt lebeg. Ez nagyon szürreális. Nem is félelmetesnek mondanám, gyerekek, szürreális. Hát ez ilyen nagyon érdekes. Na mindegy, szóval, hogy még akkor is, hogyha ilyen szürreálisnak történik, vagy ilyen nagy marhasságnak, de legalább érdekes. Tehát, hogy nem az, hogy unatkozik tőle az ember, és nem az, hogy egy kaptafára mennének a dolgok. Jó.
Dekoráljuk tovább a Poltergeist szobát. Mivel tudjuk még? Hát szerintem ilyen kis antik bútorokkal. Ezt meg lehet oldani. Azt mindig elfelejtem, hogy X-tel kell forgatni. Ennyi volt. Jó. Nem. Vásároljunk egy antik gramofont. Tök jó vezet egyébként a game. Ez egyébként tökéletes játék arra, hogyha szeretnél kiszakadni a valóságból, és akkor most azt mondja, hogy a következő feladatunk, hogy ezt az Endless Dumpot oldjuk ki. Rendben, ám legyen. Endless Dump. Ja, végeztünk, oké. Itt, és akkor Endless Dump. Itt lesz az Endless Dump. És ezt ki is tudtuk oldani, mert minden feltétel adott volt hozzá. Jó! Nézzük meg, mit lehet itt csinálni. Egyrésztről földön túli, vagy halál utáni tapasztalat, másrésztről a szellemek segítenek, ami 5 nappal csökkenti az expedíció időtartamát, harmadrészről viszont megátkozódhat a megszállottság. Ezen nem fog segíteni az első segélycsomag, de ezen az Endless Stench-en, ez igen. Mi is ez az Endless Stench? Hát szerintem ilyen fáradtság talán, vagy valami történet. Jó. Most itt mi van? Ja! Oh my godness, nincsen elég asszisztencia. Gyere ide be, és akkor rögtön megcsináljuk a különböző sorokat is, hogy így szépen, mint a reptéren úgy álljatok, gyerekek. Ez akkor így, és akkor majd így be fognak állni, így jön tovább, és valahogy így, jó? Utána majd ez be fog állni remélhetőleg. Na nézzük, mi származik az új területről. És ez viszont egy másik emberke, egy szellemet sikerült hazahozni, elhelyezzük ide a szellemszobába. És itt pedig a Buzz bónuszt lehet aktiválni majd. Azt mondja, hogy az lenne a feladat, hogy elegendően nagy legyen ez a szoba, hogy 5 szellem is elférjen vele. Ezt viszonylag egyszerűen meg lehet oldani, csak kell terjeszteni a szobát, illetve nem szabad olyan emberkét választani, aki ez a cheesy gabinos történet. Meglátjuk, hogy ez lesz. Bővítsük egy kicsit ki, mondom, mondjuk egészen idáig. Oké, ez így sikerült. És így most már 40 bászt ad a kopogó szellemszoba, és most az lenne a feladat, hogy 500 pénzt összegyűjtsünk ő belőlük. Hát, hogyha 3 ilyet leteszek, akkor ez menni is fog. Workshopot eddig még nem építettem, de akkor most pótolnám ezt a dolgot. Workshop. 4x4-es. Így el is fogunk férni. Oké. Egy kis szerszámocska. És akkor viszont olyan emberkét kéne fölvenni, aki képes is arra, hogy workshopba dolgozzon, vagy ki kell tréningezni egy olyat, aki tud workshopba dolgozni. Akkor ez az utóbbi lesz. Közben meg már annyian érdeklődnek, amik is múzeumunk iránt, hogy akkor kell nekünk még 1-2, akár 2 is lehet, és fölveszünk némi asszisztenciát még.
Ő ráadásul egyébként gyorsabban is fogja tudni ezeket megcsinálni. Azt nem tudom, hogy miért ilyen hülyén meg Charlie-nálnak, az előbb tök szépen beálltak, de majd erről is gondoskodok. Lehet, hogy azt kéne egyébként, hogy ezt csinálni így. Meg így. Meg így. És akkor elvileg így, mint a reptéren beállnának. Még az egészet le is zárnám, nem kell nektek ide semmi se. Így. Na, most? Sikerül ezt terelgetni? Vagy még mindig nem? Még mindig nem jó. Sickly visitors are advised to visit a hospital and are banned from museum grounds. Get well soon. Próbáljuk meg ezt így. Így. Na, és akkor elvileg így jó lesz, de majd mindjárt kiderül. Elvileg. Egész nagy pókhálót sikerült ide csinálni. Jó, most jó lenne, ha jó lenne, de így ez mégsem lesz annyira faintos. Egyébként akár még ide falat is lehetne hozzáadni. Ha ezt megnyomom, akkor az egész elszáll a levegőbe, de durva. Nem, azt most nem fogjuk, de valahogy meg kéne találni ezt, hogy hogyan lehet itt ezt megoldani. Minden esetre most jönnek, csak itt ezt kéne nekem kibontani. Nem, ez megint, de mondjuk egyébként a Two Point-ban ez egyetlen egy, amit utálok, hogy egyetlen egy gombnyomással akár az egészet el lehet törölni a fenébe, ami nem feltétlenül szerencsés egyébként, de most meg kéne találnom, hogy hol, na mindegy. Most egyelőre itt vannak, az emberkék bejönnek, a pénzünk is jól jön, úgyhogy inkább készítek egy training roomot, mert későbbiekben foglalkozok ezzel a dologgal, mondjuk a training room az mehet simán ide. Egyszer, kétszer, háromszor, és akkor itt mondjuk egy 3-at elhelyezünk, és nekünk az kéne, hogy valaki mondjuk egy ilyen asszisztencia, de nem az asszisztensek dolgoznak a workshopban, hanem a janitorok. Janitorből viszont csak egy van, tehát akkor föl kell venni még egyet, lehetőleg olyat, akinek semmiféle képzettsége nincsen, mert egyelőre nem tudjuk még őt növelni. Te vagy a Mini. Tehát Minit elküldjük, hogy tudjon workshopba dolgozni. Illetve még egyet mindenképpen fölveszek, csak a biztonság kedvére, ezt a díjt, hogyha oltani kéne valamit, akkor legyen. Mit szeretnél? Ja, éhes vagy. Na. Walking, swimming, flying among us could Volt actually ugye ez a be from Cheesy Gubbin space. Machine, de nekünk nem ez kéne. Frogs. De most egyelőre csak ezt tudjuk ajánlani. Jó, ezt lerakjuk, és akkor meglátjuk, illetve van ez az ivókút, ha valaki szomjas lenne, itt lehet a szellemek alatt szogatni egyet. Ja, és persze, hogy elfelejtettem a padokat. Többire nincs is elegendő kudusunk, de én nem fogom ezt túltolni, mert azért tönkre menni nem szeretnék. Viszont ide akkor le tudtok ülni. Kávét is kapnak. Igen, most elég sokan éhesek. Ez a Cheesy Gubbins, ez valószínűleg valamilyen sajtos ropogós történet. Amint kitrénengezzük ezt a csókát, akkor pedig jöhet a szeánsz szimulátor. Na, még a végén asztaltáncoltatás is lesz itt. Jó ötlet volt ide
építeni, mert van ebből pénzünk rendesen. Ez tetszik egyébként, hogy ennyiféle módon lehet itt pénzt szerezni. Expedíciózzunk, azt elfelejtettem. Aha, kéne egy ilyen spirit key, vagyis lélekkulcs. És ide is kéne egy lélekkulcs. De akkor nem tudunk menni. Ide viszont tudunk menni. Nem tetszik neki a környezet a szekusnak. Akkor dekoráljunk. Mindig van itt feladat, kérem. Akár ilyen fosszilis dekoráció is jöhet, de ugye most már vannak jobbak is. Ezekből elég sok van, és hogyha az Explorer Edition-t veszi meg valaki, akkor még többet kaphat. Az más kérdés, hogy vajon megéri-e a 30 euró mellé még pluszban 20 eurót kifizetni azért csak, hogy meglegyen az Explorer Edition. Tehát én szeretek játékra költeni, de azért mindennek van egy határa. Kis katakomba fal. Ez még egyébként ide is lehet, ráadásul, ha jól emlékszem, akkor ez ilyen extra bust fog adni. Neki is, és akkor ezeket viszont el lehet itt adogatni. És ehelyett beépítem a katakomba falat. Itt az újabb cuccos. Ez megint ugyanaz. Hát ezzel most mit érek, gyerekek? Most megint kaptunk egy ugyanolyat. Na nem baj. Tetszik nekik, akkor tetszik nekik, viszont akkor szerezzünk valami mást végre. Itt van egy ilyen, amennyiben valakit kitréningezünk arra, hogy legyenek túlélési képességei, ez mindjárt meg is fog történni, akkor ki tudjuk oldani ezt a területet. No. Túlélési képességek. Tök jó, mert nincsen olyan muzeológusunk, akit ezt meg lehetne csinálni, mert nem rendelkezik szabad kapacitással a tudás tekintetében, úgyhogy akkor föl kell vennünk Colettet, és Colettet elküldjük, hogy legyenek túlélési képességei, illetve itt pedig kifejlesztjük a Seance szimulátort, amihez kelleni fog még egy janitor. És az lenne a feladat, hogy az 1-es csillagos minősítés legalább 2 múzeumban megszerezzük. Most itt a workshopban már elkezdtek bőszen dolgozni. Sticker book. Ez micsoda? Ja, ez azt fogja jelenteni, hogy milyen típusú vendégeink voltak, tehát vannak nekünk normál vendégek, gyerekek, turisták, professzorok, yetik, olyanok, akik lelkesednek a földön túli természetfeli dolgok után, illetve a gótikus dolgok, és akkor itt még lesznek továbbiak. Itt vannak, amik szintén célként elérhetőek, és tudós vagy valamilyen jutalom jár érte. Ezek gyakorlatilag a játékba épített Steam achievementek, ahogy mondani szoktam, illetve itt a dinoszaurusz csontvázok, fosszíliák, valamint amiket megszereztünk, de most mondjuk nekünk ez az érdekes, hogy itt szerezzük meg az összes elátkozott tárgyat, előbb-utóbb a lelkeket, a ipari forradalom korabeli lelkeket, illetve a különböző interaktív diszpléjeket. Hát ezt máshogy nem is lehet mondani, csak display lehet. Jó, ide még beküldök egy emberkét, most viszonylag kevés a pénzünk. Itt azért egy kicsit próbáljuk meg a dekorációt tolni. Egyébként tényleg kevés, hogy jöjjenek csak a vendégek, kadvas vendégeink. Harrison Wolf, Planet Earth, signing off. Yes, I'm reminded to memorize something, in case someone asks. Valamilyen paranormális jelenséget sikerült kioldani.
Már zajlik is a szeánszobának a megtervezése. Visszajött az expedíció. Valami újdonságot kapunk-e? Hát nem. Hát nem. Csak ezekből kapunk egyre többet. Nem baj. Most akkor lerakom ide, mert most már új területekre kéne menni, hogy másból is részesüljünk. És akkor jöhetnek még a donation dobozok. Igen, mert ráadásul most el is kezdett csökkenni a pénzünk. Aha. Igen, mert túlságosan sok az alkalmazott, illetve az ő munkabérük. Az eléggé megnyomja a költségeket. Megvan ez a Seance Simulator. Ja, hogy ezt így kifejlesztették, és akkor nekem már csak le kell raknom. Akkor rakjuk le. Elfordítanám egy picit. Guests left speechless by an exhibit are reminded to snap out of it. Jó. Ide, hogyha valaki bemegy. Jó. Nem már! Ez nagyon beteg. Gyűjthet földön túli tapasztalatokat. A 69 000-ről fölment 79-re a pénzünk, és ki tudjuk oldani az új területet. Barátságos szellemek lesznek, kívánságkút, ami 30%-kal fogja növelni az XP-t, némi kis veszély, illetve Hellhole Hold Up Money. Meglátjuk, 6000-be kerül maga az expedíció. Please say goodbye and good riddance. És baromira nem elégedettek a dekorációval. Próbáljuk akkor egy kicsikét ezt ilyen díszesebbre csinálni. Mondjuk ezek bátran felhasználhatóak. Tegyük már olyan helyre, ahol értelme is van. És ahol minél több ilyet tudunk elérni. Megjött az újabb csomag. Az újabb expedíciós ládika. Ghostbuster. Ez a szellemírtó. De az a Ghostbuster volt. Ghostbuster! Mondjuk kb. Ennek a rajzfilmnek mindig csak a főcímét, hogyha megnéztem. Nem ez volt feltétlenül az érdeklődési körömben. De most egy csomó feladatot kaptunk. 85%-ba kell elérni a buzz bónuszt. Jó, ez már megvan. 2000 profit. Negyedévente, illetve 250 buzzt kell szerezni. Mi a bajod neked? Mintha nem lenne elég fun. Viszont azért is lehet, mert valóban ez a játszótér, meg ezeket még nem fejlesztettem ki, és úgy tűnik, hogy ezt újra ki kell fejleszteni, csak ez sok nekem. Jó, akkor szerintem maradjunk itt, mert ezzel tanulni is tudnak, és jól is fogják magukat érezni, illetve természetesen, mivel a Segának az eredeti terméke a Sonic, hát ugye a Sonic játék, ez a fajta, az, amivel soha nem lehet nyerni, mert soha nem lehet kiválasztani, vagy soha nem lehet megszerezni a megfelelő dolgot, mindig kisiklik az embernek a kezéből. Aztán, illetve még dekorációk jöhetnek ide. Ez viszonylag olcsóbb. És szerintem simán egyébként a fosszília is el fog férni itt, valamint még lehet egyéb, például egy kis szőnyeget kioldani. Most összesen maradt 10 kudosom. Próbálom növelni a buzzokat. Buzz bónuszt. De ez mondjuk egyébként nem lesz olyan extra 85%-ot elérni, meglátjuk. Indulhat egy következő expedíció ide. Most elkezdett bepörögni a pénzükénk.
Lieutenant Nicholas relics. Találtak megint valamit, reméljük valami új valamit, még egy szellem. Bár. Növeltük a bust 4%-kal, most már 60%. Már egészen jól el vannak itt, 3-an. Tehát szerezzük meg ezt az impressionista szobrot, 6 hónap van rá, 15 000 kapunk, ha sikerül, hogyha viszont nem, akkor 18.750 levonás. Jó. Hát ezt lerakom simán, ez semmi extra. Lerakom, és akkor az lenne a feladat, hogy legalább 25-en megnézzék, illetve 3-as dekorációs szintet elérjünk. Ez viszonylag mondjuk egyszerű. Jó, csak jöjjenek a Supernatural dekorációk. Mondjuk egy ilyen kis gyertya, ez megvan, ez pillanatok alatt meg lesz. Jó, ez jó, mert akkor ez azt jelenti, hogy pénzt fogunk kapni, 15 000, most ez is jól jön ám, és közben még egy újabb térképet is sikerült kioldani. Jó, ez megvan, kérem a 15 000-et. Cukin fényképezik, meg kis selfie is mehet, igen. És akkor elvileg ez sikerült, illetve igen, itt van ez a... Hát ez egy ilyen tanulógép. Ezt ide rakjuk. Kell még egy asszisztencia. És 64% a buzz, 85-öt kéne elérni. Most már jobb volt a profitunk is. Szerezzünk még cuccost. Illetve most már innét is lehet. De ugye az a baj, hogy innét azért nem lehet, mert olyan staff kell, aki rendelkezik az átok képességével. Vagy az átok megfogásának képességével, ez tulajdonképpen mindegy is. Majd itt kell valamilyen múzeumpedagógust erre kitréningezni. 67% a buzz, de mondjuk ide akár egy ilyet is le lehetne rakni. Kis infót, és természetesen ne feledkezzetek meg a szerény adományokról se. Mondjuk ide, ez nagyon jó, mert itt dobálhatjátok be a persejpénzt, gyerekek. 51 látogató, 117, 115 az átlagos adakozás, és 407-408 nap, hát az mondjuk egy kicsit érdekes, hogy ennyi. 408 napig nem maradt senki sem a múzeumban, és a legkedveltebb, érdekes módon ez a Faulty Phone, amit már többször megszereztünk, de nem baj, jó ez nekünk így. Ide még nem tudunk betörni, meg ide sem, akkor innét szerezzünk meg még valamit. 6000 pénzárán. Neki sem tetszik. Csak azt nem értem, miután minden tele van dekorálva, hogy miért nem tetszik a dolog. Mert akkor egy kis Sonicot. Ide. Pont fér. Zavartak az emberkéink, hogy merre menjenek, mit kérjünk. Élettanácsot, térképpel kapcsolatos tanácsot, vagy hagyjuk figyelemben kívül. Szerintem inkább élettanácsot hagynék, mert a szellem nem biztos. Bár ezek jó indulatú szellemek, nagyon akkor kérjünk ilyet. Jó, ez teljesen jó, 7 nappal kevesebb így az expedíció. Mert ezek jó indulatú szellemek. Jöjjön csak a Fuse, jöjjön csak. At least photograph the exhibits. You're not that interesting. A Cheesy Gambling Machine, ez nagyon népszerű. Szerintem fogok belőle még egyet tolni. Mondjuk akár ez így ide is lehet. El is fér. Hát persze, mert ez az egyetlen egy dolog, ahol tudnak enni. Egyelőre.
10 darab kudosunk van, az nem túlságosan sok, és van, amit azért jobban föl kéne tartani, szerintem fölveszek még egy janitort. Kiválasztották arról, hogy ezt megszállják, és ez most eltűnt. Hát akkor ezt nem feltétlenül értem, ja, de megkaptuk a 15 000 pénzt, jó. Tehát akkor ez egy idéglenes kiállítás volt, megkaptuk, és utána el is vitték. Okés. Akkor ebből viszont most tudok egy újabb expedíciót finanszírozni. Bár igazából már szerintem, hogyha ismétlődő cuccokat szerzünk, akkor nem itt kéne, hanem itt, és kéne egy olyan staff, aki az átok képességével rendelkezik. Akkor viszont föl kell vennem még egy ilyen muzeológus csókát. Téged. És akkor téged elküldünk, Mr. Muzeológus, hogy hol van itt az átok? Na, lehet, hogy nem is a muzeológusnak kell. Látod, ezek a muzeológusok, oké. Curse, azt keres. Hát ez nagyon érdekes. Akkor ez még nem derült ki egyelőre, hogy hogyan. Téged mondjuk erre ki lehet tréningezni, az okés. Meg téged is ki lehet tréningezni erre. Guests stuck in the museum should wait for help indefinitely. Jó, akkor viszont más irányba indulunk el. Ide kell egy lélekkulcs, meg ide is kell egy lélekkulcs. Próbáljuk meg ide a Netherworldbe, ami tulajdonképpen tök közel van, csinálni egy expedíciót, hát ha. Ezt a 85-ös bust, ezt egyébként még jó lenne elérni. Meg is jött. Csomag. És új dolgot kaptunk. Showtime Burger Animatronics. Ezt most letesszük. Baromi nagy. Ezzel viszont növekedett a báz, és lehet még ezt a dolgot fokozni. Például mondjuk ilyennel. Táblával, kis gyertyával. Children should be supervised at all times. That's the theory. Sikerült elérni Shiny Sticker Collection, de hol van ez a Shiny Sticker Collection? Nem. Itt, igen. Sikerült, ezzel megkaptunk 50 kudost, meg még 50 kudost azért, mert 15 kiállítási tárgyunk 5-ös dekorációs szinttel rendelkezik, és már 77% a báz, még amit mindenképpen leraknék, az egy adománygyűjtő láda, illetve valami kis infós történet is. Na, hát egészen megtelik itt a museum, hogy így mondjam. És tudom, hogy még lehet tovább terjeszteni, lassan már helyünk sem lesz. Jó, még akkor ide a szűkebb pátriárkánkba elküldeném őket. I'm going to sit still during this next song and És wait for szerintem you to nincsen come elég back. kuka. Abba The majdnem expedition biztos team vagyok. are departing now. I'm always Most so párat glad that I don't lerakunk, have to az go. nem nagyon drága. Csak hogy ne szemeteljenek a kis nagyon aranyos, kedves vendégek. Különösen az automaták mellé érdemes egyébként kukákat rakni, az a tapasztalat, mert ugye vedelnek, zabálnak, aztán eldobják a göngyöleget. Ha, itt a 4. szellemünk. És ezzel 71%-os a báza. Nem adják könnyen ezt a 85%-ot. Hey! Viszont ezt még lehet díszítgetni, hogyha akarjuk, és vannak itt még egyéb dolgok, amiket ugye kudosokkal ki lehet oldani.
például ilyen kis antik lámpa, ez nem kudos, de antik ágy, antik table, és antik könyves volt. Ezzel mondjuk nem növeltük a bászt. Az anyádat mit csináltál te itt? Fú, hát szétverem a fejedet, te! Hát az ott ráfirkált az anyádat. És itt valahol most menekülnek a szellemektől. Hol van itt szellem? Hol van olyan, aki be tudja fogni a szellemet? Hé! És elkezdtek ezek is legatyásodni. Tessék ezeket helyreállítani, minél előrébb, elébb. Hol van itt szellem? Mert valami miatt nagyon menekülnek ezek a hülyék. Restoration should be left to the professionals. No vigilante dust. És ráadásul csökkent is a báz, aztán meg növekedett a báz. Mitől menekülnek ezek a hülye gyerekek? Megpróbálok fölvenni egy olyan janitort, hogyha van, aki hatékony a szellemírtásban. Vagy kiképezünk valaki olyat, aki tud szellemet írtani. Hát pedig... Aha, akkor kaptunk egy ilyet, mert hogy a legutóbbi expedíció során valaki megátkozódott, és ezt az átkot hazahozta. Ó, így már értem. És akkor ezzel ellen olyan nagyon semmit nem is lehet tenni. Csak arra kiválóan alkalmas volt, hogy megrántsa a profitunkat. Na, szépen fogalmazva. Guests should see a few exhibits before buying a snack. You know who you are. Ki lehetne jelölni a különböző zónákat, de ez jó, ez eddig nem volt. Mondjuk nem szerettem attól még ezt a zónakijelölést, mert macerás. Na, most már jöjjenek be azok a pénzek. A 10 000. És ja persze, és ezért, ugye, mert hogy menekültek, nagyon az adományok sem mentek. Jó, akkor így most már értem. Közben lerodjant a budi is. Janitor! És egyébként pedig ebből szerintem már annyian vagyunk, hogy még egyet lehetne tolni, mondjuk úgy ide. Helyünk az már elég kevés. És a pénzünk is. Hát igen. Megint elkezdtek rohangálni, mint a mérgezett egér. Most megint rendben van a dolog. Oké, ki az a staff, aki megátkozódott? Van-e ilyenünk? Mert hogyha van, It's time for a hungry hit from Chef Ricky, my alter ego with a passion for produce. There's nothing like a hot meal. Or is there? Warming your food can take anywhere from 5 minutes to 5 hours. But sometimes you want something piping hot and you want it promptly. That's when I heat my cutlery instead. Each bite is a scorching hot risk. Or you'll want oven mitts, but you won't look back. Like a hot knife through butter. Hot cutlery is better. Átkozzák a dolgokat. Na, most már volt egy enyhe profitunk. 1000 körüli. Most úgy tűnik, hogy minden mintha rendben lenne. 74-en vannak a múzeumban. 64% az elégedettség. Egyébként meg is lehetne emelni a jegyárakat, csak úgy mondom, hogy ha akarná az ember. Például jó, emeljük meg mondjuk 80-ra. Kész, szerintem még arra is azt fogják mondani, hogy fair enough a 80, de azért az valami pénzt jelenteni fog, hogy legalább profitunk legyen, és akkor többet nem fogok emelni, mert itt sem állunk olyan nagyon fényesen.
kaphatnánk valami küldetést is, mint az előbb. Ha lenne. Hát akkor lehet, hogy megpróbálom még a dekorációt fejleszteni. Ilyen kis falakkal, mert ez a katakomba fal nem annyira drága, viszont növeli a bászt. De valaki már megint itt meg van átkozódva. Jó. Próbáljuk meg ezt, mert ezzel boldogabbak lesznek, akik ehhez az alkalmazotthoz kerülnek. Rapid Restoration. Ez is egy jó egyébként. Csak ahogyan ugye ezeket tréningezzük, ugye azáltal többet fognak majd kérni, hát természetesen. Még ez is jöhet. Úgy megpróbáljuk úgy legyenek, hogy mindenki egy kicsit fejlettebb legyen, viszont így elérjük a 85%-nyi bászt. Ez jó alapvetően. Csak a pénz a nagyon kevéske. Hát nagyon kevés, ez relatív persze. Jó, még próbáljunk meg ide betolni valakit. És akkor ez még egy 5000-be fog fájni, de elvileg, hogyha ez meg lesz, és kapunk még egy kiállítási tárgyat, akkor már azért jobb lesz a történet. Egyébként úgy látom, hogy talán nem is... De azért még mindig a monthly grant, azt gondolom, tehát az eladott jegyekből van a legtöbb, utána az adományok, illetve a különböző eladások az ajándékboltban. Na, új dolgot kapunk, vagy új dolgot, mert hogy ezáltal ugye ki tudjuk egészíteni ezt a zenekart, földön túli zenekart, viszont a báz az nem lett nagyobb, sajnos. Nem baj. Itt ezt már kimaxoltuk, szerintem. Ide még esetleg lehet dolgokat, de mondjuk, hogyha 5-ös a báz, akkor már nem érdemes. Most látom, hogyha már 5-ös, akkor érdemes ide dolni mellé még egy kis gyertya. Most vagyunk 79-nél. Amúgy egy asszisztencia tényleg jöhetne ide a shopba. Mindenki megvan. Igen, az is a baj, hogy ez a staffing egyetlen egy darab van, nem túlságosan sok kanapéval, és hogy csekély ki a profit. No. Nem akarok hazudni. Ó, elérte az 5. szintét, ez a janitor, így azután, akkor ez azt jelenti, hogy őt még valamire lehet tréningezni, hogyha akarjuk. És már elkezdett jönni a pénz is, ami alapvetően nagyon jó. Kéne nekem valahol még egy ilyen kis kiállítási tárgy. Tudunk elmenni, és ez viszonylag olcsóbb is, mert csak 2400. Ki kéne fejleszteni valami olyasmit, mondjuk ezt a Sonicos képet, amivel kicsit többet tudnának szórakozni. Get off your phone! But Mom, I've only been on it for 5 hours. Nem rossz, de lehet ez még jobb is. Viszont ugye rögtön le is vonja a költségeket, és azok most már egy tetemesek, mert több mint 10 000 fizetünk költségben.
Hát jó, hát akkor még egy ilyen kis telefon. Viszont sikerült elérni az 1-es csillagos fúzalmat, ami azt jelenti, hogy alapszinten ezt a pályát is teljesítettük, ezzel rengeteg sok pénzt kaptunk, tudást kaptunk, illetve különböző olyan eszközöket kaptunk, amelyek amelyek a hangosításra lesznek alkalmasak. És akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez volt a mai Twitch adás, és ez volt a Two Points Museumnak a bemutatása. Köszönöm szépen, hogyha itt is, illetve a YouTube-on is követtek a YouTube Andrews City Live Gaming, gyertek, legyen meg az 500 feliratkozó, most ez a cél. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, és jó játékot, hogyha megveszitek a Two Point Hospital-t. Sziasztok!